A Magyar Agrárium és Vidékpolitika hazai helyzetéről, valamint jövőbeli kilátásairól tartott tájékoztatót Sallai Róbert Benedek, az LMP vidékfejlesztési szakszóvívője. A március 31-i sajtótájékoztatón bemutatkozott Krejt Anita, aki az LMP egyéni jelöltje az 5-ös számú választókerületben. Gyakorlatilag az a fajta irány, amit a lehet más a politika kínál, az teremti meg szerintünk azt a lehetőséget, hogy vidéken újból meg lehessen élni. Az, hogy ne akarjanak elmenni a gyerekeink külföldre, ne akarjanak ott maradni az egyetemi városokban, hogy ott próbáljanak szerencsét, hanem hazajöjjenek. Az LMP vidékfejlesztési politikájáról beszélt Sallai Róbert Benedek, az LMP vidékfejlesztési szakszóvívője. A politikus szerint a jelenlegi politika a fővárosi gondolkodást jeleníti meg. Az LMP ezen szeretne változtatni és a vidék felé fordulni. A lehet más a politika ökopártként, alapként kezeli azt, hogy az ország legfontosabb természeti erőforrása a termőföld. Magyarország vidéki térségének a legnagyobb munkahely tartaléka azokra az ágazatokra épül, amiben az agrártermelés tud munkahelyeket teremteni. Az elmúlt időszakban nagyon sokféleképpen értékelték a mezőgazdaságot, főleg az állami földpályázatok kapcsán. A lehet más a politika azt tűzte ki célul, hogy munkahely teremtési célból és foglalkoztatási szempontból értékelje azt. Nekünk az a jó agrárium, ami a lehető legtöbb embernek ad munkát. És az a tud munkát adni, ami új ágazatokat nyit. Az állattartási ágazatok, a helyben történő feldolgozás, helyi élelmiszertermelés, ezek a helyi gazdasági ágazatok azok, amelyek már túlmutatnak az agráriumon, és ugyanakkor nagyon sok gazdaságfejlesztési lehetőséget teremtenek helyben. Az LMP vidékfejlesztési szakszóvivőjét a párt Hajdúszoboszlóra vonatkozó elképzeléseiről is kérdeztük. Hajdúszoboszló is ugyanaz a agrártérséget jelenti jelentős részben, mint az alföldi mezővárosok jó része, tehát nagyon-nagyon fontos az agrárium, de miután egy nagyobb városról van szó, kiemelt turizmussal, ezért nyilvánvalóan itt kicsit tágabbra is kell tekinteni. Részben a turisztikai fejlesztése kapcsán nagyon örülnénk annak, hogyha megmaradhatnának az elért eredményei a városnak, ugyanakkor minél inkább a itt létrehozott munkahelyek gazdaságilag olyan önfenntartó módon tudnának működni, amelyek a legkisebb mértékben sem veszélyeztetnek más munkahelyeket. Azt szeretnénk, hogyha az idegenforgalomban itt helyben nagyobb arányban lehetne mondjuk helyi élelmiszerellátás, helyi iparból és feldolgozásból származó szolgáltatók részt vehetnének. Annak örülnénk, hogyha a vendéglátóhelyek és szállodák, az összes idegenforgalmi centrum az minél inkább támaszkodna helyi szolgáltatókra, helyi kisvállalkozásokra. Az LMP-nek a legfontosabb partnere és stratégia iránya a kis- és középvállalkozások. Ebben a térségben ugyanúgy arányaiban statisztikai adatokból ugye látjuk azt, hogy a kis betéti társaságok, egyéni vállalkozások, KFT-k működnek nagyon-nagyon hatékonyan, és azt szeretnénk segíteni, hogy ezeknek a foglalkoztató potenciálja a lehető legmagasabb legyen, és leginkább itt tudjanak fejleszteni. A lehet más a politikának nem multinacionális cégek, nem a Tesco, meg a Audi, meg a Mercedes a stratégiai partnere, mi a helyi gazdálkodóknak, mi a helyi kisvállalkozásoknak kívánunk stratégiai partnerséget kínálni, és ebben a térségben is azt hiszem, hogy ebben rejlik a legnagyobb foglalkoztató potenciál. Sallai Róbert Benedek kiemelte, büszke arra, hogy az LMP jelöltjei olyan személyek, akik nem politizálással töltötték az elmúlt 20 évet, ez igaz Krejt Anitára is, aki az LMP egyéni jelöltje az 5-ös számú választókerületben. Krejt Anita arról beszélt, hogy az elmúlt 20 év jobb és baloldali kormányzása után új alapokra helyezné a politikát az LMP. A képviselőjelöltet arról kérdeztük, hogy megválasztása esetén milyen teendői lennének Hajdúszoboszlót illetően. A további turisztikai fejlesztés, az idegenforgalomnak a további élénkítése és az érdeklődés fenntartása az szerintünk is egy nagyon fontos feladat, valamint fontos az energiatakarékosság egyében a további fejlesztés. Gondolok itt arra, hogy a közvilágítási rendszer fejlesztésre szorul, nyilvánvalóan a napenergiának a lehetőségeit is célszerű átgondolni, hogy hogyan lehetne jobban kihasználni, és nyilván még a helyi lakosoknak a megkérdezésével az ő igényeiknek szeretnék eleget tenni, amennyiben ez erre módom és lehetőségem lesz. Sallai Róbert Benedek azzal zárt a tájékoztatójukat, hogy arra biztatott mindenkit, menjen el szavazni, és éljen a véleménynyilvánítás demokratikus jogával, még akkor is, ha nem az LMP-vel szimpatizál.